tudom képzelni. Sót kellene megkóstolni. Sót. Látom, ki van írva nagybetűvel. Sót. Igen. Milyen só? A konyhasó tulajdonképpen a nátriumklorid. Ez egy olyan vegyület, amire minden szervezetnek szüksége van. Ez nem azt jelenti, hogy minél több van belőle, annál jobb lenne. Sót? Igen. Felnőtt nők és felnőtt férfiak esetében a napi szükséglet 6 g-nál húzható meg, gyerekeknél 4 g-nál. Meglepődtem. Sokféle kóstolón voltam már, de Nem nagyon szoktunk sót kóstolni. Nagyon nem szoktam a reklámokra hallgatni, de nem tudom, ez nem reklám, hanem tájékoztatás. Hogyha csak a nátriumról beszélünk, minden zöldségnek, gyümölcsnek van nátriumtartalma, de tartalmaznak sót például a különböző húskészítmények, pékáruk. Tulajdonképpen a változatos, kiegyensúlyozott étrend gondoskodik nekünk ennyi nátriumkloridról, amire szükségünk van. Ez azt jelenti, hogy az utánsózás nemhogy felesleges, hanem adott esetben káros is lehet. Ez az INB jelölés, nem tudom, tettek már róla hallani? miről? INBE Az irányadó napi beviteli érték. egy praktikus jelölés, egy irányadó szám, hogy miből milyen arányban fogyasszunk ahhoz, hogy kiegyensúlyozott legyen a táplálkozásunk. Így fog kinézni a termékeknek a csomagolásán, és leírja, hogy energiából, cukorból, zsírból, telített zsírsavból és nátriumból mennyit tartalmaz az adott termék. A jelölés egy önkéntes vállalása a cégeknek, akár gyártóknak, akár forgalmazóknak. Érdemes keresni a címkéken. Robó, aki a kampányban segíti tájékoztatni a fogyasztókat, gyakorlatilag egy arcot ad a hiteles szakembereknek. Végülis megértettem, majd gondolom, hogy ez meg még inkább fölvilágosít ez a kis írásos anyag. Én ezt nagyon megköszönöm. Na, még le is. Kamerák. Rózsáni kell is tanácsol?